Hagyd magad, előszabadulsz! Az óra egy közeledő koporsóra, nem kérdezni, hogy kit temetnek, csenget gyűjtni a gyászmenetnek, ezüst sátra, fekete leplek alatt óválni, egy keresztet állni gyászban, súlyos ezüstben, fuldokolni a fákja füstben, zörgő árnyakkal harcra kelni, folyton Zsolozsmát énekelni, hallatni oldon egyenesen, síri harangról. Bravo, bravissimo! A maszkot mindig fenntartjuk, jó, amikor bemegyünk a vízbe, már rajtunk van, nem vesszük le. Úgy fel a zseketet, mert látunk, kapálózol a lábaddal. Nem kell mozgatni, úgy. Eper emlékfelülés 2025. augusztus 23. Krk. Tony Bay. Az idő szar. Emlékfelülésnek pont jó. Hát ennyien vagyunk. Lopja már a víz alatt. És ott van Zsuli is. Főszervező. Sírokon által komor pappa, néma szolgákra remegve bújva.
tiszteledő koporsóra nem kérdezni, hogy mit temetnek. Csenget tűzni a gyászmenetnek, ez is sátra, fekete leplagyat próbál. Egy keresztet állni gyászban, súlyos ezüstben, fullokolja, vágja fussban, zörgő árnyamra harcra kelni, folyton sorsmát énekelni, hallgatni orgonák húgását, síri harangok végzúgását. Lépni métár, sírokon által, komor papval, néma szolgákkal, remegve bújva, lesve lopva, nézd milyen idegen halottra, vázni holdal, babonás éjjel, többjén árban, ilyen remélyen, tagadni múltat mellett verve, megbabonázva, térdepelve. Megválni minden törve gyóval, borulni rá egy kopor